Nagy örömmel tettem eleget a kiadó felkérésének. Évtizedek óta tanítok a könyveikből, és érdekelt az, hogy ebben az új helyzetben hogyan lép a Nemzedékek Tudása tankönyvkiadó. Úgy gondolom, a történelem tananyag tartalmaiban történtek a legnagyobb változások. Teljesen átstruktúrálták az egyes évfolyamokat. A kollégáimnak a legnagyobb aggályai ezen a területen vannak. Ugyanis állampolgári ismereteket, gazdasági ismereteket kell tanítanunk, és a szakma úgy ítéli meg, hogy nem biztos, hogy mi erre felkészültek vagyunk. Tehát mindenképpen kihívás lesz a kollégáim számára is az, hogy hogyan fogjuk ezeket az új részeket megtanítani, illetve lesz-e elegendő továbbképzés ebben a témában. Nagyon örültek a kiadó támogató hozzáállásának, ugyanis nagyon nehéz feladat ez, hogy a kerettantervhez illeszteni egy helyi tantervet úgy, hogy nincsenek taneszközök. A kiadó azzal segítette a kollégák munkáját, hogy készített egy kivonatot ezekről a könyvekről, munkafüzetekről, tehát lesz egy kis rálátásuk, hogy hogyan történt ez a tömörítés a történelem tantárgyból, mert szeptemberben el kell kezdenünk tanítani úgy, hogy még nem láttuk a tankönyvet. Engem nagyon megtiszteltetésként ért az a kérés, hogy vállaljam el ennek a programnak a lebonyolítását. Debrecenben is és itt Nyíregyházán is ezért vállaltam el mind a két szekciót, az általános iskolást és a középiskolást. Gyakorló pedagógusként évek során én is tanítottam sokféle könyvet, és most találkoztam két olyan könyvvel, amely felkeltette az érdeklődésemet. Úgy gondolom, hogy alkalmas arra, hogy az általános, illetve a középiskolákban magas szinten oktassuk az idegen nyelvet, a német nyelvet, különböző készségeket fejlesztünk ezáltal, ezért egy kihívásnak tekintettem azt, hogy beszélhetek a többi kollégának arról, hogy milyen kerettartalmi elvárásoknak kell megfelelnünk, azon kívül, hogy ezek a könyvek, a Passau, illetve a Kontakt hogyan kapcsolódnak a kerettantervi elvárásokhoz, és én azt hiszem, hogy sikerült segítséget adni a helyi tantervek elkészítéséhez idegen nyelvben, tehát német nyelvből. Fel kell kelteni a diákok érdeklődését, nem csak a nyelv, hanem a kultúra iránt is. És a különböző készségek együttes fejlesztése nagyon fontos. Nagyon fontos a társadalmi elvárásoknak való megfelelés. Diákjainkat fel kell készíteni arra, hogy később állásinterjúkon feleljenek meg. Fel kell készítenünk arra, hogy külföldi munkavállalás esetén tudjanak kommunikálni, interakcióban problémákat megoldani. Tehát az elvárások úgy gondolom a nyelvvel szemben sokban változtak. A Nemzedékek Tudása tankönyvkiadó könyve úgy gondolom, hogy megfelel ezeknek az elvárásoknak, rendkívül kommunikatív, fejleszti a kulcskompetenciákat, felkelti a diákok érdeklődését a nyelv iránt, autentikus, hiteles könyv. Nem csak a diáknak fontos az, hogy milyen könyvet tanul, hanem a tanárnak is nagyon fontos, hogy milyen könyvet tanít, és különösen szeretném kiemelni az elektronikus tankönyvet, amely tanórán, az interaktív táblán jól használható. Nagyon fontos az IKT eszközöknek a használata. Saját tapasztalatban mondhatom azt, hogy a diákjaink szívesen használják ezeket az eszközöket, és az idegen nyelv órákon nagyon jól be lehet építeni a tanításba. A hon- és népismeret tantárggyal kapcsolatosan a legnagyobb újdonság az az, hogy eddig tantárgyi modulként tanítottuk, most pedig kötelezően választható tantárgy lett. Tulajdonképpen ennek a szakma örül. 5. évfolyamon tanítjuk, szemben az eddigiekkel, amikor 5. és 6. évfolyamon is tanítottuk a hon- és népismeretet. A Nemzedékek Tudása tankönyvkiadó nagyon nagy segítséget nyújt, úgy gondolom, a szakmának, hiszen most a kerettanterv megismerése és a helyi tanterv elkészítése mellett nagyon fontos az idő. Nagyon kevés idő áll rendelkezésünkre,
akkor, amikor még nem is ismerjük a taneszközöket. Tehát az rendben van, hogy elkészítjük a helyi tantervet, de szeretnénk a taneszközöket is ismerni, hogy mikre építjük mi a terveinket. Ebben nyújtott most ezen a konferencián nagy segítséget a tankönyvkiadó, mert bepillantást nyerhettek a kollégák a taneszközökbe, megismerhették a tankönyvek tartalmát, felépítését, és egyáltalán segítséget nyújtanak a helyi tanterv elkészítésében. Úgy gondolom, hogy a szakmának most ez a legnagyobb segítség.